Szacsajhuamán, a tornyok komplexuma. Ez a 3-as példánk. Az erőd tetején eredetileg 3 torony állt. Minden más az erődből, ha az volt, csak gyenge nyomok található. 1-es. Majung Marka, kör alakú torony. 22 méter átmérőjű torony. 4 szint, összesen 20 méter magas lehetett. Víztározó funkció. 47 000 liter kapacitás. Inti templom, Nagy Isten templom, a 2-es építmény. Szalak Marka, négyzet alakú torony. Logisztikai központ. Vízzelvezetési rendszer. 3-as torony. Paukar Marca, négyzet alakú torony. Vallási funkciók, a tornyok pusztulása. A tornyok a spanyol gyarmatosítás során semmisültek meg. 1537-ben a spanyolok lebontották őket. Köveiket Cusco épületének építésére használták. Ma csak alapozások láthatók. Vízzelvezetési rendszer. Fejlett hidrológia. Vízbeszerzés. Természetes források a domb tetején. Távoli vízbeszerzés föld alatti csatornákon keresztül. Huaykanta víztározó. Vízvezetés. Kőcsatornák és ülepítőkutak, függőleges vezetékes és ugrások, ipari célú vízelosztás. Vízvédelmi rendszer, esővíz elleni védelem. Védőburkolat a szivárgás megakadályozására, vastag kavicsréteg a platformokra, szisztematikus vízelvezetés a dombok felől. Funkciós rendeltetés. Több célú komplexum. Szakvasszúamán nem egyszerű erőd volt, hanem több funkciós központ. Vallási funkció. Napkirályháza, ceremoniális központként. Inti Rajmi, napfesztivál színhelyei. Áldozati szertartások helyei. Katonai funkció. Védelmi erőd, Cusco számára, hozzá kell tennem, itt azért most már tényleg, teljesen hibás ez a gondolat, mert Cusco jóval több 100 évvel később épült meg. Tehát nem tartom valószínűleg, hogy erődöt azért építettek, hogy utána sok 100 évvel később majd építenek hozzá egy várost. Kizárt. Stratégiai megfigyelőpont. Stratégiai megfigyelőpont a völgy megfigyelése. Fegyverraktárak és élelmiszertárolók. Közigazgatási funkció. Királyi rezidencia, vízellátóközpont, ceremoniális tér. Ezek mind csak elméletek és ötletelések arról, hogy a 3 torony milyen funkciót láthatott el. Senki se tud semmit, mert csak az alapjai vannak meg a tornyoknak. A kövei meg szét vannak szórva sok kilométeres körzetben. Tehát hivatalosan írtatlan sok ötlet van, hogy mi lehetett. Senki semmit nem tud. Építőanyag és konstrukció. Ezek a tornyok mind gigantikus kövekből épültek fel, amelyek jellemzői. A kőtömbök súlya 125-től 200 tonna között mozgott. Magasságuk 4-től 8,5 méter. Szélességük 5 méter körüli. Mészkő és andezit kövekből készültek. A köveket 35 km távolságból Rumikol-kából szállították. Tökéletes illesztés jellemezte őket. Még egy papírlap sem fér közéjük. Történelmi sors. Sajnálatos módon a spanyol hódítók a 16. században szisztematikusan lerombolták ezeket a tornyokat. Megjegyzés, azért én kíváncsi vagyok, hogy a spanyol hódítók hogyan dobáltak el 6-8 km messzeségbe 125-200 tonnás köveket. Ezt komolyan mondják, sőt, én nem hiszem el, hogy egy 200 tonnás építő elemeket leemelték egy 20 méter magas toronyról, ami a hegy tetején van. Ez akkora blödség és kamu, hogy az már fáj. Ezzel az erővel akkor már piramist is tudtak volna építeni a spanyol hódítók, 3700 méter magasan. Csak szemléltetés. Egy mozdony képe M44 60 tonna. Hol vagyunk a 200 tonnától? Ez a másik mozdony M63 120 tonna. Nehéz 200 tonnás járművet találni.
Szóval ekkora súlyt mozgatni, emelni, dobálni abszurd. Amit találtam, Clark Ádám hajó a legnagyobb Magyarországon. Teherbírása 2006 óta 200 tonna. 2019-ben Közép-Európa legnagyobb úszódarujaként tartották számon. Ennyit a 200 tonnáról és a spanyol hódítókról, meg a perui házépítőkről. A köveket Cusco koloniális épületeinek építéséhez használták fel. Megjegyzem, hogy nem a 125-től 200 tonnás köveket, hanem a környék köveit használták fel. Általában ezek az óriáskövek ott vannak, ahova leestek. Senki sem mozgatja őket. Emlékezz a hajódarúra. Ma már csak az alapzatok maradtak meg, amelyek a föld alatt rejtőztek. A Muyuk Marka toronyból 1536-ban Cahuidi inka harcos ugrott a mélybe, hogy ne kerüljön a spanyol fogságba. Megjegyzés, a torony nem állhatott ott, valószínű, a fal egy részéről ugrott le, mert valami hatalmas erő az egész hegy tetejét leborotválta, és minden, ami a hegytetőn volt, nyugatról kelet felé ellökődött. Csak az alap maradt meg, és ez látható most is. És ami még érdekes, hogy teljesen egy szinten vágta le az épületeket, mint egy gigantikus penge. Nem hiszem, hogy ember úgy bont le épületeket, hogy totálisan egy szintre visszintezi a levágás vonalát. Itt valami totális más dologról van szó. A kérdés, mi lehet ez? Kinek, minek van ekkora ereje, hogy egy 125-től 200 tonnás kövekből álló épületkomplexumot egy késvágás mentén elmetszi a talajtól, és 4-8 kilométer messzire löki az épületkomplexumot egy mozdulattal. Kedves hallgatóim, ezt fejtsétek meg! Modern felfedezés és restauráció. Újrafelfedezés. 1934-ben perui régészek újra felfedezték a földet betakart erődöt. A 20. század közepétől szisztematikus feltárások és restaurálások kezdődtek. Restaurálási munkák. 1930-as évek. Precíz restaurálás. Nehéz megkülönböztetni az eredeti és restaurált részeket. Hozzá kell tennem, a restaurálás folyamán a nagyköveket nem helyezték vissza. Helyette kis kövekből építették újra a falakat, 40%-osan. Tehát az eredeti nagy 8-16 tonnás kövek, amik elrepültek 6-8 kilométerre, egyet se hoztak vissza belőlük. Kifejezetten kis kövekből építették össze. Tehát látvány restaurálás történt, és nem pedig az eredeti állapot visszaállítása. Értelmezés. Az erőd és tornyainak funkciója ismeretlen. Bár maga az erőd szó is erőltetés, mert csak az ismert, hogy építmény, funkció nélkül. A funkció a mai ember besorolása, értelmezése. A lényeg. Az építmény 3700 méteren valami hatalmas erő megütötte, szétrombolta. A sok tonnás kövek kilométerekre repültek keleti irányba. Tehát nyugatról valami hatalmas erő ilyen magasságban megütötte az épületet, amit, mint egy kártyavár, szétrepült. Ez ami tény. Minden más csak elbeszélés és kitaláció. Mi csak ezt tudjuk. Pontosan. A legegyszerűbb kérdés, mi, ki volt, ami ekkorát csapott egy hatalmas épületre 3700 méter magasan. Ez a példa és visszatérő adatunkhoz van közel, a 4000 méterhez, és jelen van a hatalmas rombolás. Aki megfejti, az mindent megért. Köszönöm figyelmeteket, sziasztok!